Ó, minden valami történik. Bedobtak ide a virágot, meg minden. Tibi, mit csinálsz ott a kezdőnkön? Közép. Face your fear! Ó! Mind mondtam. Hogy lősz gyorsabban, mint én ultiban? Mi a? Spike planted. Ó, az mondjuk szép volt. Azt a csúszást nagyon adtam amúgy. Kinek? Neonnal. Várja, ott jönnek szembe, jön szembe, ott. Nincs itt szebb vandál, de van. Oj, vak vagyok. Mögöttem! Azt mondta Dandi, hogy nézzel! Igen, de aztán utána már mindenki elment. De ott jöttek be rám. Én meg arra hátráltam. Nem baj, Én nem hát ez van. állhattam itt csak úgy Enemy nézni, remaining. aztán... Jó, Vagy nem tudom. de így is jó. Így is jó, így.